Sziasztok, a nevem Pama. Mi volt ez? Na, jó van, mindegy. Szóval egy kutya vagyok, mint látjátok, és hát elkezdtem videókat csinálni, hogy bemutassam, milyen egy kutya élete. Hé, hagyd már a zoomot, ne zoomolja már! Na, végre. Na szóval, nézegettem YouTube-ot, láttam, nincs vele kutya, sok az ember. Gondoltam, kell egy kutya. Gondoltam, kutya vagyok. Hát ez nem jó? Hát de jó. Ezért csináltam videókat. Most hát csinálni fogok. Ez az első, amiben bemutatom a házamat. Meg hogy igazából hol élek. Na jó van, akkor gyertek, kövessetek. Erre van. Jó, ajaj, ne gyere már nekem, na. Jó van, na. Szóval ez a háza, mint látjátok, elég luxus cuccos. És hát bevallom, egy kis kaját is kaptam, jaj de jó. Jaj de finom. Na szóval a háza, mint látjátok, nem bonyolult szerkezetű, de nagyon-nagyon luxus. Itt eszem, meg itt iszom. Meg néha a földről is eszem, mint látjátok. Jó van akkor. Nézzétek meg, hogy milyen a kilátás a házamból. Tudom, gyönyörű, azért is itt vettem házat. Jól telettem magamat. Na, akkor, hol a kamera? Hol tettem a kamerát? Ja, itt van. Jó van, akkor kicsit iszom is, ha nem baj. Jaj, de jó. Ne filmezzél már, ha iszom! Húzz innen a francba! Te! Na, elég volt. Most elmegyek kicsit pihenni, ha nem baj. Na szóval. Na, ne zoomolj már ki innen, na. Köszönöm, hogy megnéztétek a videómat. Majd lesz máskor is. És most nézem ezt a gyönyörű kilátást itten. Sziasztok! Lama lama sisik lama lama sisik lama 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 lama